Szép délutánt kívánok mindenkinek. Sarnyai Leona vagyok, Szerbiából, Vajdaságból. A mai 17 órás vendégeink Nóra és Erik Helle, és ők személyiségfejlesztéssel foglalkoznak, és oktatnak is, de hogy ne én beszéljek, hogy mivel is foglalkoznak, átadom nektek a szót, kérlek szépen, röviden mutatkozzatok be. Jó, köszönöm szépen. Szervezetfejlesztéssel foglalkozom, aranyos vagy, de személyiségfejlesztés is részemnek. Jó, átadom a szót az Eriknek, ő fogja a mai eladást tartani, én pedig tolmácsolni fogok. Alright, so hello everybody. Sziasztok! My name is Erik Helle. Erik Hellének hívnak. I'm a company consultant using the Harvard Management Technology. Mi általában a főprogramban cégekkel foglalkozunk a Harvard Management Technológiát használva. And I have been doing this for over 25 years. Több mint 25 évet csináljuk. I work a lot with my wife together. Elég sokat dolgozunk együtt. And she will do the translation today. Most én fogok fordítani. So we want to talk today about the subject of goals. Tehát a mai napot a céloknak szántuk. And it's obviously quite a large subject, the subject of goals. És ez egy eléggé nagy témakör, ugye? So we can't cover everything, but we want to talk about a few important points. Tehát nem fogunk tudni mindent ma megbeszélni, de egy pár fontos dolgot ezzel kapcsolatosan. Now, I'm also the co-author of this little booklet called Practical Tips on How to Reach Your Goals. Ugye együtt írtunk egy kis webkönyvet, aminek a címe Gyakorlati tippek, hogyan érd el céljaidat. And obviously, some of the things we talk about today are also be found in our booklet. És egy pár dolog, amit ma megbeszélünk, természetesen a könyvünkben is, vagy ezzel kapcsolatban a könyvünkben is tudtok olvasni. So there are some very important rules that you need to follow if you want to reach your goals. Tehát van egy pár nagyon-nagyon fontos szabály, amit követnünk kell, hogyha el akarjuk élni a kitűzött céljainkat az életben. And the first rule that I want to cover is the following. Az első szabály a következő. And the rule is surround yourself with people who are on your side on reaching your goal. Olyan emberekkel vedd körül magad, akik veled vannak a céljaid elérésében. So what does this mean? Mit is jelent ez a való életben? Let's take an example of we have some people who are in a boat. Vegyünk például egy evezős példát. And they have the goal that they want to reach the game that they win the Olympics. Tehát ugye eveznek, és az a céljuk, hogy megnyerik az olimpiai játékokat. And actually, as a fact, I quite aware of the fact that the Hungarians have been doing this actually at the Olympics, and they actually won some gold medal, if I'm not mistaken. Erik követi a magyar sportot, és mondja, hogy igen, tudja, hogy a magyarok már nyertek több evezős kategóriában is olimpiai aranyat. So obviously, in this example of these Hungarian winning the Olympic medal, they obviously been in a good team. And they had the right people in the team, so they managed to win the Olympic medal. Egy jó példája, amikor ugye csoportosan nyertek egy ilyen medált, hogy gyakorlatilag jó emberekkel, tehát megfelelő emberekkel volt ez a hajó felszerelkezve, és megnyerték ugye az olimpiai aranyat. But let's look at this a little bit more in terms of, let's say, you have these people in the boat. De nézzük egy picit meg ezt közelebbről. Ugye van egy hajó, és abban emberek vannak. And let's say there are 4 people in this boat. Mondjuk 4 ember van ott a hajóban. And they have this goal, they want to, set a new record and reach the other side of the lake. És kitűzték azt a célt, hogy egy új rekordot akarnak felállítani, és el szeretnének jutni a folyónak a túloldalára. Now, 3 of them are really, putting a lot of effort into doing this paddling. 3 nagyon keményen eleznek, sok energiát beletesznek. And one of them is basically, he's not paddling so hard and he always leaves the paddle in a little bit longer, so he's actually slowing things down. De egy személy a 4-ből, ő nem evez annyira nagyon keményen, hanem inkább egy kicsit az evezőjét néha így megállítja, ami a többi másik 3-at megint csak lelassítja. So these 3 putting really a lot of effort into it, and this one guy is kind of like, he's doing it but not really doing it, and he's slowing actually the thing down to some degree. És ugye van a 3 ember, aki nagyon próbál, és van ez az egy, aki inkább visszahúzza, vagy igenis, tehát csorbítja a többieknek az erejét. So the end product would be that these guys do get to the other side, És végül eljutnak a folyó túloldalára, but they're not reaching the time that they wanted to reach. de nem abban az időben
amit szerettek volna. And everybody's kind of wondering why this could be. Mindenki csodálkozik, hogy próbálják kitalálni, hogy ez miért lehet, miért nem értek el. And maybe this guy who's been slowing the boat down, he also pretends that he's wondering why this is. És ez a negyedik, aki sajnos lelassította az eseményeket, ő is mutatja, hogy hát ő is keresi az okát, hogy hát miért is lassult ez a dolog így le. And in the long run, these three who really want to do it would be better off with this guy not being in the boat because he's slowing the effort down. De sajnos, hogyha belenézzünk, akkor igazából ez a három ember, aki keményen dolgozik, hosszú távon jobb lenne, ha megválnának a negyediktől, mert igazából akadályozza őket az evezésben. So it's just an example of the boat. Let's have another look at another example. És most egy evezős mindennapi példa volt, de nézzünk egy másik példát is. Let's say we have a company sales team. Ez mondjuk egy céges értékesítési téma, vegyünk egy céget, és mondjuk vannak értékesítők. And the company executive director gave a particular quota that should be met for the year. És az ügyvezető igazgató tulajdonos kitűz egy célkitűzést, hogy mennyi forgalmat, mennyi árét szeretnének az évben elérni. And they broke it down of how much they have to do every month in order to reach the quota for the year. És pontosan leírják, hogy jó, akkor havonta mennyit kell elérniük ahhoz, hogy elérjék a célkitűzést az év végére. So there's some people that are really like, we're going to do